Úgy gondolom, hogy az otthonaink rendkívül szembetűnő elemei az ajtóink, az ablakaink, vagyis a nyílászáróink. Viszont azt tudni kell, hogy nem csak esztétikai előnyökkel jár, hanem egyéb másokkal is, amikről most kérdezni fogok. Eddig biztos sokan kérdezik tőled a hétköznapokban, hogy mennyit változtak a nyílászárók, illetve maga a nyílászáró technológia mondjuk az elmúlt 10-15 évben. Igen, mi nyílászáró szakértők rengeteg kérdést kapunk azzal kapcsolatban, hogy mennyire fejlődött a piac, és hogyan fejlődnek a nyílászárók. A válaszunk az mindig az, hogy eszméletlen gyorsasággal fejlődik a piac. A 15 év alatt tulajdonképpen azok a nyílászárók, amik akkor még 3 kamrásak, 2 rétegű üvegezéssel készültek, azok a mai világban már legalább 5-6-7 kamrás kivitelben készülnek, és minimum 3 rétegű hőszigetelt üvegezéssel dolgozunk már ezekben a nyílászárókban. Ezek a változások, amiket most az előbb felsoroltál, tulajdonképpen miben jelentenek előnyt számunkra, felhasználók számára? Ezek a változások, ezek tulajdonképpen azt biztosítják számunkra, hogy sokkal nagyobb üvegfelületekkel, sokkal nagyobb energia megtakarítással lehet nyílászárókat gyártani, ami jelenti azt is, hogy a napenergiát is ugye ki tudjuk szűrni az ingatlanokból, és tulajdonképpen azt is jelenti, hogy a téli meleget, amit ugye fűtünk, az bent tud maradni az ingatlanokban. Akkor azt most már egészen jól ismerjük és tudjuk általad, hogy miben változott technológiailag maga a nyílászáró piac, de mi a helyzet a trendekkel? Hát a trendekben eszméletlen változások történtek. Mostanában ugye már szinte minden háznál, az új építésűeknél főleg azzal gondolkoznak az emberek, hogy tolóajtókat, nagy felületeket. Esetlegesen ugye a műanyag helyett már az alumíniumot is be lehet tenni ebbe az egész ingatlan piacba, vagyis hát ugye a nyílászáró kialakításában. És ugye majd jön az, hogy hogyan árnyékoljunk, hogyan tudjuk használni, és minél nagyobb üvegfelületek. Nagyon jó, hogy említetted azt, hogy hogyan lehet leárnyékolni, ez lehet is akár a következő kérdés, amit át kellene vennünk. A nyílászáróknál az árnyékolás technika az egyik legfontosabb feladatunk. Az, hogy legyen fény, az ugye egy nagyon fontos tényező egy ingatlannál, egy lakásnál, egy családi háznál, de hogyha nagyon süt a nap, akkor ugye valamit kezdenünk kell ezzel a napsütéssel, azt le kell árnyékoljuk. Az árnyékolás technikának rengeteg módozata van, és ez mind esztétikailag, mind pedig használatilag rengeteg fajta dolgot tud biztosítani. És ugye az a lényege minden egyes nyílászáró kialakításnál és az árnyékolás technikánál is, hogy az ügyfélnek az igényeinek feleljen meg. A legpraktikusabb megoldások közül mondanál nekünk egy párat? A redőny a legáltalánosabb árnyékolás technika a piacon, de most már vannak új technológiák, amelyek például a zsalúzia, a külső napháló és az összes más beltéri árnyékolás technika.